Szent János Művészetek Háza van kialakulóba. Egyrészt Szent János festményeiből egy galéria, és Szent családnak van egy emlékszobája, vagyis két emlékszobája. Az egyik a Szent János és felesége bútorai relikviái, a másik szoba az pedig Szent Marietta bátán gyűjtött értékei és munkásságáról anyag, valamint a festett tojásai találhatók. Aztán van egy nagy folyosó, ami ideiglenesen van berendezve. Ezen a folyosón szeretnénk az általános iskola tanulóinak akár szakköröket festészetből, akár rajzórákat tartani itt. Tehát nagyon sok anyagunk van, csak nem tudtuk hol elhelyezni, ezért próbáljuk mindig a tárlókat más anyagokkal feltölteni. És amint mondtam, hogy a ceruza rajzoknak is majd talán a falon, amit nem süt a nap, elhelyeznénk, hogy lássák, hogy hogy dolgozott ki egy képet ceruzával, tehát ragyogó dolgok vannak. Itt ezen a tárlón pedig azok a képes újságban, képes vasárnapban megjelenő festményei vannak, amiket sorozatba bemutattak Budapesten is, és Magyarországon is. Úgyhogy aztán itt vannak ilyen képek az akt festészet közben. Itt a családdal kapcsolatosan vannak képek a falon. Szent János 1885-ben Vasmegyébe Osti asszonyfán született, és Budapesten volt nagy műterme, ott lakott és élt, de közben munkásságát Párizstól kezdve az egész Európában nagyon elismerték, nagyon elismert festő volt, azonban a világháború idején, második világháború idején Budapesten lebombázták a műtermét és a lakását. Akkor felkerekedve 3 éves kislányával elindult, hogy egy olyan helyet keresse Magyarországon, ahol szívesen letelepednének. Hát először ugye Sárközbe több helyet megnézett, és akkor ajánlották neki Bátrát, hiszen már Féja Géza is a könyvébe megírta, hogy Bátra az egy tündérkert, ahol van minden, folyó és domb és minden, és hát ez nagyon megragadta a művész urat, és egy kis házat vásárolt meg lent a Holduna partján nyaralónak, amit aztán kibővítve már lakásként, vagy hát itt lakott a családjával, tehát úgy használtak, és itt is festett. Gyönyörű tájakat, aztán a népi értékeket, házakat, gyönyörű asszonyokat festett. A képei nem csak ami itt van, annyi képe van az önkormányzatnak, mert amíg nem tudtuk, hogy miénk lesz ez a gyönyörű gyűjtemény, javaslatomra, hál' Istennek a képviselőtestület hozzáállásával tudtunk centképeket vásárolni Kecskeméten jobbra-balra, és beszereztünk egy-két gyönyörű képet, ami még a nagy tárgyalóban van nálunk, ahol sajnos itt már helyet nem tudtunk biztosítani ezeknek a képeknek. És hát lényegében itt festett 1960-ig, majd a 60-ban Szekszárdon halt meg, ott is van eltemetve a családi kriptába, és bátán maradt egy szülött lánya, Szent Marietta, aki a kézügyességét, apjától örökölt kézügyességét felhasználva, akkor pénzkereseti lehetőségként a decsi szövetkezetbe először tojásokat festett, és hát oda adta el, ebből volt a pénzük, és később már művészi alapon ön erőből fejlesztve tudását rajzolta a gyönyörű sárközi tojásokat és értékesítette, és halála után, tehát akarata szerint férje Huszák Ferenc az a bátai önkormányzatnak ajánlotta fel úgy, hogy ezt az anyagot 50 évig senki nem szedheti szét,
tehát le vagyunk védve. Az önarcképe a művésznek, aztán itt vannak a relikviák, a festőpalettája az ecseteivel, a festékekkel, különböző hígítókkal. Olyan sok képe van Mátáról, és nagyságrendileg is nagy képek. Az egyik az a libák a Holduna partján, a Dunaszélen, a másik pedig a cigány lakodalom. A cigányokról festett nagy képe, az magán emberhez került, és hát azt gyönyörű kép, de hát azt nem tudjuk sajnos itt bemutatni. Hát a Cenci János Emlékház ötlete az maga onnét jött, hogy egyrészt kényszerűség volt a képek elhelyezésével, de aztán tovább fűztük a gondolatainkat, mert nekünk van egy csodálatos nagy művelődési házunk, ami nagy rendezvényekre és különböző dolgokra alkalmas, de ilyen mélységű képzőművészeti vagy népművészeti alkotásokra vagy kézi festés betanulására nincs olyan megfelelő helyünk, és mi úgy gondoltuk, hogy ez a millió, amit majd most bemutatunk, alkalmas lenne arra, hogy az ide látogató csoportok, diákok, gyerekek mindezt élvezettel, a festészettel, hiszen rengeteg kézi rajz anyaga van a Cenc Jánosnak, amit maga ceruza rajzok be tudunk mutatni. Tehát a munkásságát nem csak a festményei, hanem tehát az összegyűjtött ilyen anyag is, amit nem bemutatunk, hanem fel szeretnénk használni erre a célra. Vagy például Cenc Mariettának rengeteg tojás mintája van lerajzolva. Tehát ez is a tulajdonunkban van. Ez sincs kiállítva, mert ezeket féltjük, de másolatként biztosítani tudjuk, hogy tanulják ezeket a mintákat. Ha tovább megyünk, akkor ebbe a terem részletbe találhatók meg azok a képek, amelyet Bátáról festett. Nagyon sokrétű képek készültek itt, tehát magáról a népről, aztán magáról a településről, a faluképek, és természeti képek is készültek. De általában a természeti képet azt úgy mozgósította, vagy úgy tette mozgalmassá, hogy általában alakokat festett bele. Van nagyon híres a Fürdőzők című képe, ez is rengeteg képe van egyébként magántulajdonban. Azt nagyon híres képe szintén a Halálusítás Bátán. Ez a szigetet összekötő, a településsel összekötő híd, valamint az ott hát nagyon évtizedekig bárkából árulták a halat a bátaiaknak a halászok, tehát ez egy olyan mozzanata. Aztán a lányáról nagyon sok képet festett Mariettáról, például ilyen a Korsos lány festmény, amit 1954-ben festett. Volt még annyi pénzünk az önkormányzatnak 2019-ben, hogy a belső munkálatokat, mert nagyon lerobbant ház volt, ezeket mi bevállaltuk és elkészítettük, így hát ugyan nem augusztusra, hanem szeptember 12-én volt a nagy megnyitó, tehát addigra el tudtuk készíteni ezt a tárlatot és az anyagokat elhelyezni. Az idén beadtuk a Magyar Falu pályázatokra, mint Szent János Művészetek Háza a pályázatot, mert a külső homlokzatot sem a tetőt, tehát erre már az önkormányzatnak pénze nem volt, és nem is lesz már. Az iparüzési adó befizetések lecsökkenése miatt. Hát sajnos ezt a pályázatunkat parkolópályára rakták, de nagyon reménykedem, hogy csak megkönnyörülnek rajtunk, és amiket leírtunk, hogy miket szeretnénk itt véghez vinni, és biztosítani az ide látogatóknak a művészeti
értékek bemutatását, vagy a művészet fejlesztését, ugyanis a tojásfestésre gondolok, hát nagyon fontos lenne, hogy megnyerjük ezt a külső rendezést és a tetőfelújítást. Na most ide érkezünk abba a terembe, amiről igazán híres volt a művész, az az aktfestés. Rengeteg aktot festett, itt is vannak nagyon híres aktok, például az a tükör előtti kép, az Franciaországban díjat nyert alkotása. Vannak szép aktjai, ami így megmaradt, azokat ebbe a helységbe mutatjuk be az ide látogatóknak. Valamint van egy helység, amire már nem volt pénzünk a belső felújításkor, ahol a hímes tojásfestést szeretnénk megtanítani az ide látogatókkal, valamint akik esetleg táborba eljönnek Bátára, dr. Lehelné Piroska, aki a tojásfestés ifjú mestere címet kapta meg annak idején, az ő vezényletével és segédletével. Ehhez is minden anyagunk megvan, a tojásoktól, a festékektől, a rezsókig, amin a viaszt kell felmelegíteni. Egyébként, ahogy elmondtam, hogy egybe nyitott a három terem, tehát itt ez alkalmas akár művészek bemutatkozására is, tehát irodalmi esteket is különböző ebben a miélőben meg tudnánk rendezni.